Hariom, nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a Satyananda Yoga Fesztiválján, a tradicionális Yoga Fesztiválon, és köszönjük nagykövet úrnak a megtisztelő jelenlétét. We would like to express our gratitude for your presence at this Satyananda Yoga Festival. We are very glad to see you here. A Satyananda Yoga egy nemzetközi joga tradíció, amelyiknek a főhadiszállása Indiában van. Satyananda Yoga is a very strong tradition, and the base of this tradition is in India. India a jóga földje, a jóga hazája. India is the land of yoga. Ez a kultúra, az indiai kultúra visszaadja most a világnak azokat a gyakorlatokat, azokat a technikákat, amelyel mi, a mi világunkban, a mi életünkben egyensúlyt tudunk teremteni saját magunkban. And today, the Indian culture is slowly giving back the treasures, the techniques, with the help of which we can establish balance in our lives. Ezért nagyon megtisztelő számunkra, hogy a nagykövet úr ő méltósága elfogadta a meghívásunkat és jelen van. So we feel very honored that Your Excellency accepted this invitation and you are here. És igazából már hozzá vagyunk szokva ahhoz, hogy nagyon élvezetes előadásokat tart a körünkben. As a matter of fact, we are getting accustomed to very enjoyable lectures in Yoga Centre. És izgatottan várjuk a soron következőt majd. And we are very excited to listen to the next one today. Jó napot kívánok! First of all, I'm extremely delighted and happy to be amongst all the devotees on this special festival of Satyananda Yoga Centre today. Először is szeretném kifejezni rendkívüli nagy boldogságomat, hogy itt jelen lehetek ezen a jelentős eseményen, ezen a Yoga Fesztiválon. When you sing Nataraja and Shiva, it gives me immense pleasure to listen to these wonderful voices coming out of the Hungarian people. Nataraja és Shiva hangja rendkívül nagy örömmel töltött el, ahogy a magyar emberek felől hozzám érkezett. Today I'm supposed to speak on body, mind and senses. I have slightly modified it and made it body, mind and soul. Tehát az elvárások szerint az elméről és az érzékekről, a testről kellett volna beszélnem ma, de én egy picit módosítottam ezt az előadást, és ez a test, elme és lélek lett. But in any case, senses are part of mind. They are integrated with the mind. Minden esetre az érzékszervek részeit képezik az elmének. Bele vannak foglalva. I'll request everybody they can come and sit down today. Kérek mindenkit, hogy jöjjön és üljön le, ne társadaljatok. Now let us start with one quote from Aristotle which I picked up today. És hogy belekezdjünk, egy Arisztotelész idézettel kezdeném, amit ma találtam. He said, happiness is the meaning and purpose of life, the whole aim and end of human existence. Arisztotelész azt mondta, hogy a boldogság az élet értelme és célja, ez az emberi létezés végső célja és végpontja.
Tell me anybody who doesn't want happiness. Mondjátok meg nekem, van valaki, aki nem akar boldog lenni? Is there anyone here? Van itt valaki? Why do we want happiness? Miért akarunk boldogok lenni? Why don't we ask for pain? Miért nem fájdalmat kérünk? Why? Miért? Is there an answer? Van válasz? I'll come back to this answer at the end of my talk. But there is an answer to this and a very, very profound answer. Erre a válaszadásra majd az előadás végén visszatérek, mert erre van egy nagyon mélységes válasz. Now let us start with the human body. Akkor kezdjük az emberi testtel. What is human body? How it evolves? Mi az emberi test? Hogyan fejlődik ez ki? Let's go back little bit in time in each one of our lives. Menjünk vissza, most mindenki menjen vissza a saját életében egy kicsit korábbi időre. A very small particle of a sperm in the womb of the mother develops into a body. How? Az anya méhében egy nagyon picike sejt, a sperma fejlődik testé. What is the secret? How it happens? És mi a titok? Hogy történik ez? And what is the human sperm made of? És miből áll az emberi sperma? The sperm is made of food we eat. Ez abból a tápanyagból épül fel, amit mi elfogyasztunk. The food we eat converts into 7 parts into our body. Az elfogyasztott táplálék 7 dologgá épül fel a testben. In Hindi they call ras, that is chile, rakt, that is blood. Then in the bone tissues, in bone marrow tissues, then it converts into medas, that is called fat tissues, and then the last part is the sperm. Ez vér, csontvelő, válik, és a legutolsó a sperma, amit alakul. It is called rasa, rakta, mansa, then your asti, majja and sukra. Ezek a szanszkrit nevek voltak, amit most nem tudok elismételni, tehát ezek a megnevezések. So go back. Your food we eat becomes body, isn't it? Tehát menjünk vissza az elejére, tehát a táplálék, amit elfogyasztunk, az testé válik, ugye? Every day we eat a lot of things. We eat apple, we eat banana, we eat bread, we eat chapati, we eat vegetables. All converts into this body. Minden nap eszünk valamit, almát, banánt, csapatit, és ez mind testé válik. Now how the food comes, where the food comes from? És honnan jön az étel? Even if you are non-vegetarian, the animals we eat, they eat something else. They eat vegetables. So the food comes from the vegetables, plants and herbs. Végső soron az étel a növényekből jön, mert ha nem vagy vegetáriánus, akkor is ha húst fogyasztasz, az állatok is növényeket esznek, mi is növényeket eszünk, tehát a végső soron a növények a kezdőpont. And how do the plant, vegetables and herbs come from? Where do they come from? És honnan jönnek ezek a növények? You put a small seed here, it grows into a big tree. How? Elültetsz egy magot, és ez hatalmas táván nő. Hogyan? So if we go back and analyze ourselves, we were born out of the particle of a sperm. The sperm comes from the food we eat. Food comes from the plants. And plants come from where? Tehát ha még egyszer végigmegyünk a soron, mi egy kis spermából nőttünk testét, a sperma az a növényekből, az elfogyasztott táplálék hatására alakul ki, de akkor a növények honnan jönnek?
All plants and vegetables which you see when you walk around the city or outside, they are born out of 5 natural elements. They need earth to grow. You can't grow a plant in the air. It needs some solid earth to grow. There's a thing called photosynthesis in modern science, which requires sunlight, oxygen, that is air, and water. And it needs space to grow. If there's no space, it cannot grow. Tehát ha végigmész a városban és növényeket látsz bárhol, ők mindegyformán talajból föl segítségével nőnek föl, aztán a növényeknek szükségük van fotoszintézisre, amihez kell víz, napfény, meleg, térre is szükségük van, és oxigénre is szükségük van. So every plant grows out of the 5 basic elements of nature. That is the space or sky, the air, the fire. The sun is the symbol of fire. The water and the earth. Tehát minden növény az 5 alapelemből épül fel, erre van szüksége. Ez a tér, a levegő, a tűzelem, amit a nap szimbolizál, a víz és a föld. So, indirectly, we can say that our body is made of these 5 elements. You agree? Tehát indirekt módon ebből láthatjátok, következtethetünk arra, hogy a test is ebből az 5 elemből épül fel. For that matter, everything which is visible, which is material in this universe, is made of these 5 elements. Egyébként, ami azt illeti, ami anyagi formát tölt ebben az univerzumban, az mind ebből az 5 elemből épül fel. Látható és anyagi formát. Whether you take this carpet or this pillow or this bag or this microphone, if you analyze it in detail, you will find there's nothing but those 5 elements of nature. Tehát bármit is analizálunk, akár ezt a szőnyeget, a párnát, a táskát, vagy ezt a mikrofont, végső soron azt fogjuk találni, hogy a természet 5 alapeleme található benne. Therefore, the human body is associated with the nature. Its origin lies in the nature. Éppen ezért az emberi test szoros összeköttetésben áll a természettel, abból ered, származik. And because of that, the human body looks for pleasures in the nature. It is a natural association. És pontosan ezért az ember a természet által nyújtott örömöket, élvezeteket keresi. Ez a kapcsolódása a természethez. Like a doctor ultimately finds another doctor. A drunkard ultimately ends up finding another drunkard. A bhakti yoga guy ultimately ends up finding another bhakti yoga person. This is a natural law of the universe. You end up finding your equivalent somehow. Tehát ugye, hogy egy orvos végül egy másik orvosnál köti a beteg, vagy egy alkoholista egy másik alkoholistát keres, vagy egy bhakti jogi barátot fog keresni. Ugyanígy az ember is a természetnél fog kikötni, ami az 5 elemből áll. And that is why the human body, because of its association of origin, looks for pleasure in the material world, in the nature. Tehát az emberi test azért keres a természet világában örömöket vagy kielégülést, mert ebből származik. Ez az eredete. Now before we go further deeper, let's see the human body. It's the most miraculous machine ever created by anyone in this universe. És mielőtt mélyebben belemegyünk a dolgokba, előbb vizsgáljuk meg az emberi testet, ami valaha is
teremtett vagy alkotott teremtmények között a legcsodálatosabb szerkezet. From the scientific books you will find there are 100 trillion cells in the body. 100 trillion cells. Mind-boggling numbers. There are 100 million cells only in the brain of the human being. Tudományos könyvekben meg lehet találni, hogy az emberi test több 100 milliárd sejtből áll, teljesen észbontó számok, hogy az emberi agy is több 100 millió sejtből áll egyedül. 15 million blood cells are destroyed every second in the body. Every second, 15 million blood cells. 15 millió vérsejt pusztul el másodpercenként a testben. Every 3 months your body is new. It is not the same. It is not same Gauri Shankar after 3 months, no. 3 hónap alatt az emberi test teljesen kicserélődő újjáépült, tehát Gauri Shankar 3 hónap múlva már nem lesz. So body it changes. Body changes. Every millisecond it changes. It never stays the same. A test állandóan változik, a másodperc töredéke alatt is mindig változik, soha nem marad ugyanaz. It's like the nature. Nature is never the same. Every second, if you can have the measurements, you will find every second the nature is different. Even every millisecond. Ez pontosan úgy van a természetben is. Ha megvizsgálod a természetet, minden pillanatban más. Tehát a pillanat töredéke alatt is, ha lenne műszerek hozzá, hogy megvizsgálni, mindig más lesz, mert változik. But we can see some changes, very obvious changes in our body. When we are child, we are just born, then we grow a little bit, then we become adult, and then we become, more mature. Then you become what you call youth, young youth. Then the old age sets in. So these changes we can see. Vannak nyilvánvaló változások, amit mindenki szemmel tud követni, tehát megszületik a pici gyerek, és vannak csontjai, vékony, aztán elkezd növekedni, fiatalkor jellegzetességei megjelennek, majd esetleg öreg lesz, tehát ezek mind különböző kategóriák, amit jól láthatunk. You don't do anything to bring these changes, do you do? They go happen automatically. És semmit nem tesztek ezért a változásért, ez mind magától történik. Why? És miért? There are a lot of mysteries in nature. Hát a természetnek nagyon sok titka. In fact, people would like to stop those changes. They would all like to remain young all the time. És vannak emberek, akik szeretnék megállítani ezt a folyamatot, fiatalok szeretnének állandóan maradni. But they don't happen. It's not the way it happens. De ez nem így történik, ez nem történik meg. This is the wheel of time, Kala Chakra, which sets in. You don't know where the Kala Chakra is. You don't see anything. You can't touch it, you can't smell it, you can't feel it, you can't see it, you can't hear it. But it exists in this entire universe. And it makes you grow automatically. Ez a károsítának nevezett időkerék, amit nem lehet megmondani, ez folyamatosan gördül tovább. It is not possible to stop or reverse this process. It is the fundamental law of nature. Ezt a folyamatot, ezt a természetes folyamatot lehetetlen megállítani, vagy megfordítani, mert ez a természet törvénye, ez az alapja. So far as the body is concerned, we realize now that the body is made of 5 elements of nature. It is constantly changing. It is never stable. It's constantly changing. The Joltan is not the same Joltan he was 2 months ago. It's a different Joltan. Tehát akkor következtetésképpen megállapíthatjuk, hogy az emberi test az 5 elemből áll, és ez az 5 elem állandóan változik a testben. Tehát Zoltán pár hónappal ezelőtt már nem ugyanaz, mint aki most. And the third important point is that the body seeks pleasure or happiness in the nature. It looks towards the nature for happiness. És a következő pedig, hogy a test a természetben próbál boldogságot keresni. Now let us move one step
forward from the body, the senses. És most lépjünk tovább a testtől az érzékek felé. Senses is part of body. We see the body, we see these 10 senses, they're part of the body. Az érzékek a test részét képezik, ezt meglátjuk. Still they are not exactly the same. És ezek sem maradnak ugyanazok. You know that when you become old and you can't see, you can't speak properly, can't hear properly, then you realize the body is there but the senses are not working. Amikor megöregszel és már nem hallasz jól, nem látsz jól, akkor konstatálod, hogy a érzékek ott vannak, de már nem működnek. There's a very nice definition of sense. What is sense? Sense has the power. It has the power of perceiving things without their material object. Like I can see this flower and I can perceive this as a flower without getting into the material part of it. Az érzékeknek egy érdekes definíciója a következő, hogy anélkül, hogy belemennék a dolog anyagi részébe, az érzékszerv, az érzék képes felfogni azt a dolgot. What is this? What is Yes. this? Now, your senses they have not touched it, they have not done nothing about it. But they could perceive that this is a glass of water. This is the power of sense. Tehát az érzékeknek az ereje abban rejlik, hogy te képes vagy felismerni, hogy ez egy pohár víz, hogy ez víz. This power is not only with eyes, it is also with the sense of hearing, the sense of smell, the sense of taste, sense of touch. All the senses have this power. Ugyanezzel az erővel bírnak a többi érzékek is, tehát a hallás, a szaglás, vagy az ízlelés érzékelés. So these small senses, these are very small compared to the huge big body. They control your big body. És ezek az érzékek, az érzékszervek nagyon picik a hatalmas testhez képest, mégis ők irányítják a testet. They tell your body that this is a glass of water. They can also tell that this is, not a glass of water. Tehát az érzék közli a testtel, hogy ez egy pohár víz, és közölheti azt is, hogy ez nem egy pohár víz. So your perception depends entirely on the senses. Body is nowhere when you are perceiving things, when you are understanding things, body doesn't come into existence at all. It's the senses which perceive and tell you what it is. Tehát amikor észlelsz valamit, ott nem a test működik, hanem csak az érzékszerv. Tehát az érzékszerv, az érzék közli veled, hogy ez mi. Tehát amikor ilyen tudásról van szó, ott a test sehol nincs, csak az érzékek. But I think I mentioned last time, the senses are also very helpless. They don't work on their own. They need something else to work. Korábbi előadásokban bizonyára már mondtam, hogy az érzékek nagyon szerencsétlenek, magára hagyatottak is tudnak lenni, mert egyedül nem képesek működni. Your ears will not hear me if your mind is not with your ear. There may be people reading a book for 10 minutes. They don't know what was written in it. They read it, but they don't know what it is. Because the mind was somewhere else. Maybe the mind was in the shopping center. So, unless your mind is with your sense, you will not act. The action doesn't work. Például, hogyha valaki beszél, vagy egy hangot hallasz, csak akkor hallod meg, hogyha az elme is működött. Mert a hallásérzékel csak akkor regisztrálja a hangot, ha az elme is működött. Vagy ja, vagy például, hogyha valaki olvas egy könyvet, és már több oldalt elolvasod, de fogalmas is, hogy mit olvasok, azért, mert az agya nem ott volt, az elméje nem ott volt, a bevásárlóközpontban járt
So the mind has to be with your senses to make that sense work. I will not see, there are a lot of things here in this room, I haven't seen many of them because my mind was not there. Tehát, hogyha az elme nem működik, akkor az érzékszervek nem regisztrálnak semmit, nem működik. Tehát itt is sok dolog van, amit én még nem láttam, mert az elme nem volt ott. That is why mind is called as the sixth sense, or the king of the senses. Ezért hívják az elmét a hatodik érzéknek, vagy az érzékek királyának. For every sense perception, every action also. There's five senses of perception, five senses of action. All of them need mind with them to function. Otherwise the senses will not be able to function. Tehát elme nélkül az öt érzékszer, az észlelés kapuja nem működik. Now there is always a struggle between mind and senses. Because mind is very, very slippery. It slips away, you know. In a fraction of a second you can move to 10 different planets. You can move Mumbai, Delhi, New York, Budapest, Szeged, anywhere in a fraction of a second. The mind is very fast, the fastest traveling object in the world, faster than the sun rays. Az elmével van egy probléma, amiből a konfliktus adódik, hogy az elme nagyon gyors, az elme a leggyorsabb, mert pillanatok töredéke alatt Bombayban, New Yorkban, bárhova elutazhatsz, az elme ilyen csapongó, nagyon gyors. It is also very volatile. If you see the waves in the ocean, strong ocean waves, something like that, the mind keeps having these waves up and down. I do this, I don't do this, I do this. This is the nature of the mind. It's something like the wind which keeps flowing, doesn't stop. A csapongás az elme természete. Ez olyan, mintha az óceán hullámait nézed, amelyek folyamatosan követik egymást és nem tudnak abban maradni, vagy a fújó szél, aminek mindig van utánpótlása. Az elme csapongása ilyen. In fact, the Vedic writings say that the vayu, that is the air, and the mind are made of the same material, same part of the same energy of the Brahman. A védák azt mondják, hogy az elme ugyanabból az anyagból áll, a vájú, a eredő. So this is some basic analysis we have done, that the body is controlled by senses by mind, which is very volatile, which is very slippery, which is very unstable. Tehát akkor elemeztük eddig a testet, amelyet az érzékek irányítanak, az érzékek fölött az elme áll, ami viszont nagyon, nagyon mozgékony, könnyű elcsúszni vele, mert nagyon csapong ide-oda. Now, we are very proud of our senses, you know. We say that unless I see it, I won't believe it. Unless I hear that, I don't believe that it exists. Unless I taste the food, I won't say this is good. So we are very, very proud of our senses. Here, sense means mind and sense put together. Mi nagyon büszkék vagyunk az érzékszerveinkre, együtt értve az elmét és az érzékeket. Gyakran mondjuk azt, hogy hát én ezt csak akkor hiszem el, ha látom, meg akkor hiszem el, ha hallom, vagy csak akkor hiszem el az ízét valaminek, ha megkóstoltam. But you don't realize, and we don't normally realize, that the senses are very weak. They have a lot of limitations. De mi nagyon ritkán döbbenünk arra rá, hogy az érzékek nagyon gyengék és komoly korlátai vannak. This tree outside is the same. But when you see it in the morning, it's different. In the afternoon, it's different. In the evening, it's different.
When you are in a pleasant mood, it's different. When you are in angry mood, it's different. It changes. Az a fa odakint például mindig ugyanolyan, de ha reggel látod, vagy délután, vagy este egész másnak tűnik. Sőt, ha jó kedved van, akkor is máshogy látod, mint amikor rossz kedved van. The same music you play, if you are in a great mood, you enjoy it, it's music. Otherwise it becomes a nuisance. Az a zene, amit játszotok, az lehet, hogy valakinek kellemes zene, de van, amikor ez csak egy bosszantó dolog. So the senses are not stable in their perception. Their perception varies depending on variety of factors. Tehát a érzékszervek észlelése nagyon instabil, amit rengeteg dolog befolyásol. And some of these factors, even the physical factor, if there's a fog here, you won't see anything. If the wind is strong, the vision is distorted, the sound is distorted. You go to the same restaurant 3 times, you will have a different taste of the same food. Why? Hát vannak fizikai korlátok, például ha köd van, nem látsz olyan jól, vagy ha olyan heves szélvihar van, az is komoly akadály a tisztánlátásba. Vagy elmész a kedvenc éttermedbe, és ugyanazt az ételt 3x3 különböző ízűnek találod. So we must realize that our senses are not reliable instrument of assessing things. They are ever changing, like the body changes. Ebből levonhatjuk azt a következtetést, hogy az érzékek egyáltalán nem megbízható eszközei annak, hogy mi fölmérjünk egy dolgot, mert ez ugyanúgy változik, mint ahogy a test változik. So the body is changing all the time. The senses are not reliable, they also change. And the mind is in any case all the time slippery, moving like the wind. Tehát a test az állandóan változik, az érzékek megbízhatatlanok, és az elme pedig csapong és eltűnik, megjelenik, és nincs megnyugodt. This is precisely because of one single thing, that our body, mind and senses are physical, and physical things are unstable, ever changing, ever undergoing transformation. Ennek az az oka, hogy az elme, az érzékek és a test, ezek fizikai térben léteznek, tehát fizikai dolgok, és minden, ami anyagból épül fel, az soha nem stabil, és állandó változásnak van kitéve. So none of them can give us a stability. We will keep changing. We will keep changing our moods every time because of this physical nature. They can't give you stability. Tehát egyik sem tud stabilitást adni, semmilyen szempontból mindig változni fog, a hangulatunk is változni fog. Now we look for our pleasure in a big house or a big car or very beautiful clothes or, a travel around the world, things like that. Now those pleasures, because of the very nature of the body and or the physical pleasure, are unstable, short-lived. They last for a very short period. Az ember kereshet örömöt, élvezetet, kielégülést egy szép autóban, vehet szép házat, ruházatot, utazhat a világ körül, de ezek mind az anyagi tartományba tartozó dolgok, amelyek mindig rövid életűek és mindig változnak, tehát soha nem fognak soká tartani. You go and see the beautiful Taj Mahal in India. You go second time, you lose little bit interest. The third time, oh, I've already seen it. By the time you go seventh, eighth time, you say, no, I don't want to go anymore. Tehát ha elmész Indiába és megnézed a gyönyörű Taj Mahalt, először el vagy kápráztatva, másodszor, harmadszor már, hát ezt már láttam, aztán amikor hetedszer mész, akkor ezt már nem akarom megnézni. I remember when I made my first air travel, I was so enthusiastic and thrilled over flying in the air. And then slowly it has come to a stage that today
I don't want to fly. Az első repülőutamra készültem, rettentően izgatott voltam, és nagyon-nagyon készültem rá. És most már ott tartok, hogy már nem szeretnék repülni. So every object in this world which is physical in nature will give you only short-lived happiness, and this happiness turns into unhappiness after a short while. Minden fizikai természetű dolog ebben a világban csak nagyon rövid idejű boldogságot vagy kielégülést tud nyújtani, és egy idő múlva átfordul az ellenkezőjébe. And this is precisely because of the unstable nature and ever-changing nature of our body, mind and senses. És ez pontosan azért van, mert az elme, az érzékek és a test állandóan változó természetű. If your mind, body and sense are the same, then you will have get the same taste of the food all the time. You go to the same restaurant, eat the same dish, you will have the same taste. But it doesn't happen. It changes every time you go. Hát, hogyha a test, az érzékek és az elme nem állandóan változnának, akkor ugyanabban az étteremben elfogyasztod ugyanazt az ételt, mindig egyforma ízűnek kellene, hogy érezd, de ezt nem érzed, mivel állandóan változik. So this is one part. We started with what are we looking for in life. We all agreed that we're looking for happiness. So now we have seen one root of happiness, that is through the body, mind and senses. Tehát abból indultunk ki, hogy az ember a boldogságot keresi az életben. Ennek egyik útja a test, az érzékek és az elme. Now, if all this is ever changing and unstable, what is that stable in our body which we are looking for? Tehát, hogyha a test, az érzékek és az elme annyira változó, akkor mégis mi van ebben a testben, ami stabil, amit keresünk? Which keeps Joltan throughout his life, and which keeps Gauri Shankar as Gauri Shankar throughout his life. What is that? Tehát az az állandóság, amit Zoltánnak tartja meg egész életében, vagy Gauri Shankarnak tartja meg. This is what we call in Vedic writings human soul, or we call it Atma in Hindi or in Sanskrit, or some people called it Jivatma. Hát ez a lélek, ahogy a védikus szentiratok mondják, vagy Atma, ahogy a hindiben és szanszkritben mondják, vagy Jivatma. Because every human being is made of two elements. That is the physical nature which I explained to you, how the body and science, the body, mind and senses are. And the other element is the spiritual element, which is called soul, human soul. Az ember két részből áll, az egyik a test, tehát az anyagi rész, a test, az érzékek és az elme, és a másik pedig a szellem, az emberi lélek. Now the problem is that firstly people don't believe there is a soul because we believe that our senses are very strong and unless we can see it we don't think it exists. És mi nem nagyon hiszünk a lélekben, mert ugye az nem látszik, és ha látjuk, akkor hiszük el. So let me give you an example why soul exists. Hadd mondjak egy példát, hogy a lélek miért létezik. When a person dies, what happens? His body becomes stiffened. It cannot sustain even for a few hours. You have to keep it in more even to keep the body together. Why? Tehát amikor egy ember meghal, akkor a test az képtelenül válik, bármire is többé nem működik. It's the same body, but what happened to it? It just cannot hold on its own. Pedig ugyanaz a test, és mégsem tudja magát. So something goes out of the body, which science doesn't know because it is not sensible.
It is beyond the power of sense perception. Tehát valami el kell, hogy hagyja a testet, amit a tudomány egyelőre nem fogad el, mert nem észlelhető, nem érzékelhető ez a dolog a fizika anyag szintjén. Let me give you another example. How the things become more powerful as they become more subtle. Hogy mondjak egy másik példát. Hogyan válnak a dolgok egyre erőteljesebbé, ahogy kifinomultabbá válnak? We eat food. Food is very important for us. Otherwise we will not survive, isn't it? Tehát ételt fogyasztunk, mert az étel ugye nagyon fontos ahhoz, hogy fennmaradjunk. But what is more important than food is water. If we get water even for 2 days, we will die. De van, ami még az ételtől is fontosabb, és ez a víz, mert ha 2 napig nem iszol vizet, már meghalsz. And water is more subtle than food, less solid. És a víz sokkal kifinomultabb, mint a szilárd táplálék. And what about air? If we don't eat even for 5 minutes, we will all die. It's even more subtle. Air is even more essential for life. És mi van a levegővel? Ha 5 percig nem kapunk levegőt, mindjárt meghalunk. És a levegő az még finomabb anyag, mint a víz, vagy a táplálék. But air you can still feel and breathe, or you get some feeling of it. What about the space? If there is no space, how will we exist? We can't exist. The existence is impossible without space. És a levegőt még valahogy tudjuk érzékelni, de a teret azt nem tudjuk érzékelni, de tér nélkül semmi nem tudna létezni. So the more subtle the item becomes, the more powerful it becomes. You see it? You feel it? Tehát látható volt, hogy ahogy ezek a dolgok egyre kifinomultabbá váltak, egyre nagyobb erőt bírnak. Like water is more powerful than food, air is more powerful than water, space is even more powerful than air. Tehát a víz a szilárd tápláléktól sokkal erőteljesebb, aztán a levegő, és aztán a tér. Look at our own body. Figyeld meg a saját tested. The body is very huge, large, but it is not powerful, not that powerful. The senses control, the small senses control the body. Imagine a body without senses. Figyeld meg a testet, ez hatalmas, de ezt a hatalmas testet mégis az érzékszervek irányítják. Mi lenne, hogyha nem lennének érzékszervek irányítani? And senses are what? Senses are still visible, but senses are controlled by mind. Without mind, senses can't work. And where does mind exist? We don't know. We can't see it, we can't touch it. De az érzékszerveket még mindig látható érzékelem, az elmúlt viszont már nem tudok fizikai szinten érzékelni. És honnan jön az elmúlt? Ezt nem tudjuk. So the more subtle and refined any item becomes, the more powerful it becomes. Tehát ahogy a dolgok egyre kifinomultabbá, finomabbakká válnak, egyre több erővel, egyre erőteljesebb. Precisely because of this reason, the soul is so refined, so subtle that it is the most powerful of all elements in the body. És mindezek között a lélek az, ami a legkifinomultabb, tehát ez rendelkezik a legnagyobb erővel. It's like the foundation of the building which you never see. But this building exists. You see the windows, doors and rooms, but we don't see the foundation. Similarly, we never see the soul, which is the foundation of our body. A lélek olyan, mint egy épületnek az alapja, amelyet soha nem látsz, de ezt tartja meg az épületet, tehát ezért vannak ablakok, falak, és a lelket sem így érzékelni. The soul has no attributes. It doesn't have any. You cannot touch it. You cannot hear it. You cannot see it. You cannot taste it. You cannot hold it. You can't grasp from your senses. It's not possible. A léleknek nincsenek attribútumai, olyan jellegzetességei, amiket
megláthatsz, hallhatsz, érezhetsz. Tehát az érzékekből nem tudod így kirángatni, kivonni a lelket. Now, why this is so? Because there are three elements in the nature. I will talk of two right now. I'll come to the third later. One, I explained to you the physical nature, which is made of 5 elements. Everything physical is made out of those 5. Whether you can imagine anything in the world, from chip of a computer to this bed sheet, to this human body, to an insect, to a snake, to this plant, everything comes out of those 5 elements, which is physical. The second part is, as I told you, is the spiritual, which is the soul, which is linked to the spiritual energy of the Brahman. Tehát van az 5 elem, az anyagi rész, amelyből minden fölépül ebben az anyagi világban, tehát egy chip, egy számítógép, a béka, vagy egy állat, vagy egy fa, tehát minden ebből az 5 elemből épül fel, és van még egy másik rész, ez a spirituális rész, ami Brahmanból egy rész. Now, because of the association of origin, the body, senses and mind look for pleasure in the physical world. But soul has no association with the physical world. Ugye, hogy a anyagi világban való azonosságunk arra késztet minket, hogy az anyagi világban keressünk boldogságot. Ez a másik részünk, a lélek, az nem tud boldogságot találni az anyagi világban. And it is the soul which holds our body together. As soon as the soul goes, the body doesn't exist. As I mentioned in one of my earlier talks, that we always say, this is my hand, this is my eye, this is not me, this is not me, this is my body, body is not me. Body belongs to whom? Body belongs to our self, our soul inside. That's why we say my body, my hand, my mind, my eyes. Never we say this is me. Tehát a lélek az, ami a testet élőnek tartja, tehát a 5 elemből álló testet a lélek tartja életben, és ez a lélek az, ami Brahmanhoz tartozik, és tulajdonképpen a test az a lélekhez tartozik. A korábbi előadásokban volt már erről szó, hogy ez az én kezem, ez az én fejem, de tulajdonképpen a test az nem én vagyok. Tehát tulajdonképpen a lélek az, ami lényeges, és nem vagyok. So your body belongs to your soul. Now soul is looking for pleasure somewhere else, body is looking for pleasure somewhere else. That is the problem we have in our life all the time. A test az a lélekhez tartozik, és a test az örömöt az anyagi világban, az 5 elem világában keresi, a lélek pedig máshol, a lélek világában, és ez a legnagyobb problémák ebben az életben. Now there are 2 options for us. If we want to have happiness in physical objects, which our body, mind, senses want, you can go for it, you have it, no problem. 2 lehetőségünk van, tehát ha az anyagi világban szeretnénk kielégülést és boldogságot találni, ez teljesen rendben van, akkor menjünk, csináljuk, ez elfogadható. But all these objects will ultimately give you pain, as I explained to you. Because first air travel is thrill, but 10th air travel is a pain. You go to the restaurant first time, it's a great pleasure, but then it reduces and it becomes zero. Then you like to have homemade food. So all physical pleasures which you look do not give you the happiness you are looking for. They give you temporary happiness and then again give you pain. A
fizikai síkon való boldogságkeresés és kielégülés az mindig csak rövid ideig tart, és végső soron mindig átfordulnak fájdalomba. Mert ugye az első repülőút az óriási izgalommal töltött el, és utána már nem kedveltem a repülést. Vagy egy étterembe bemenni először ételt tenni, az nagyon kellemes lehet, de egy idő után már lehet, hogy házi posztra vágysz, után étteremben jársz sokáig. Tehát minden az ellenkezőjében. So if you are looking for happiness which will last forever, with a different route. Tehát ha olyan boldogságra vágysz, ami örökké tart, az egy másik út. And why we look for happiness? Because our soul is part of the God, and God is always happy. It is called in Sanskrit Satchit Anand. He is always full of happiness. And that is why we want our happiness. Tehát a igazi boldogságot azt a lelki síkon lehet próbálni megkeresni, mert a lélek az az Isten része, tehát, és az Isten mindig boldog. Tehát abból az irányba törekedhetünk. Ezt szanszkritül Satchid Anandának hívják ezt az állapotot. The God in Sanskrit language has been called Satchitanand, a symbol of joy, full of joy, happiness. And that part of that God lives here in our heart, that is called soul. And that is why we look for that kind of joy all the time. And we get fed up with the physical happiness which we get from physical objects. Az Isten minőségét Satchidanandának hívják szanszkritül, ami azt jelenti, hogy az állandó gyönyör és extázis állapota, és miután egy picike rész bennünk, itt legbelül, az az Istenből van, ezért vágyakozunk mindig ezt az állapotot elérni. So if you want to have perpetual, permanent happiness, contentment, then the route is different, and that route I think is not easy to talk now. we will need a lot of time to discuss that route, but that is a different route, and for that route we first of all we must realize that there is a soul in the body, and the soul is spiritual, it is linked to the Satchitananda God. The body, sense and mind are linked to the nature, which are physical, and that is why body looks for physical happiness, looks for happiness in physical nature, while the soul is looking for happiness somewhere else. And that is the conflict we need to resolve in our own self. Az emberi lélek, tehát hogyha olyan boldogságra vágysz, ami örökkön tartó és állandó megelégedettségre vágysz, akkor a lélek útját kell keresni. A lélek a spiritualitásban gyökerezik, Istenben, a Satchidanandában gyökerezik, és itt találjuk meg ezt a boldogságot. A másik út, hogy a test igényei szerint keresse a boldogságot, ami nem fogja adni ezt a végső kielégülést, és az előbbi útról, tehát a lélek útjáról lehetne még nagyon sokat beszélni, de arra most nincs időm, tehát az egy újabb fejezet. Minden esetre ez a konfliktus, ami előtt állunk, vagy amivel állandóan szembesülünk, tehát legelső lépésként fel kell ismerni, hogy van lélek, van lelkünk. But now we know the first step in that direction is to recognize that I am not body, I am soul. We must recognize that to start with. The body is only like a cloth for the soul. Like I am wearing this jacket to put on the body, the soul is wearing this cloth which is called body. Így tehát az első lépés az, hogy felismered, hogy van lelked. A test az csak olyan, mint a ruházat volt, egy kabát, amit a lélekre ráveszel. Tehát most ezt a
testre fordul, és ez a lelkem van. And the key of happiness lies in linking this soul, the real self, to the larger universal consciousness, universal soul. A valódi boldogság abban áll, hogy ezt a pici lelket, ami ide van bezárva, ezt összekapcsoljuk az egyetemes lélekkel, az Istennel. Like we get body pleasure by wearing a very nice dress, or by living in a big house, or driving a big car, we get body pleasure because body is linked to the nature. Similarly, soul will get immense pleasure if we can link it with the greater soul. Ugyanolyan módon, ahogy óriási testi élvezetet okozhat, hogy egy gyönyörű ruhát viselsz, vagy van egy autód, a léleknek ugyanígy hatalmas kielégülés, hogyha összekapcsolod az ettől sokkal magasabb szellemmel, aki odafent van. And then you will forget about these physical comforts. These will not be material anymore, because you will reach an entirely different state of happiness. And you will not look for all these comforts, all these pleasures in the physical life. És ha megtetted ezt a lépést, hogy a lelked összekapcsoltad a magasabban lévő lélekkel, akkor már nem fogsz törekedni a fizikai élvezetekre és kielégülésekre, mert a lélek boldogsága az egy egészen más szintű boldogság. Now we are in a yoga center, and that is actually the real meaning of yoga. Yoga is a word comes from yuj. Sanskrit root is yuj. Yuj means to unite. Unite the soul with the Satyananda is yoga. Most egy jóga centrumban vagyunk, egy jóga centerben. Maga a jóga szó az egyesülést jelent. És mi egyesül? Hát a picin lélek egyesül a magasabb lélekkel, a Satyanandával, az Istennel. So I think we know now the nature of our body, what it is, the senses and mind, and I suppose a little bit about the soul, and what is happiness and why we look for happiness. Most akkor megismertük, hogy mi a test, tudjátok mi a test, az érzékek és az elme. Remélem egy picit a lélekről is többet tudtok most már, és tudjátok, hogy miért keressük a boldogságot. So I will stop here because my time is up. Tehát most abba hagyom, mert az időm lejár. If you have any questions, I'll be happy to answer. Ha van kérdése valakinek, arra nagyon örömmel válaszol. Any question? Kérdés? No? Nincs kérdés? Egy kérdésem van, hogy ugye a lélekkel kapcsolatban, hogy tudja megkövet úr, hogy a lélek mikor száll a testbe? Question about the soul. As to your understanding, when is the time when the soul would descend into the body? There cannot be any conception without soul's descent into the body. It comes actually, the Srimad Bhagavatam describes in a very graphic way that when the sperm and egg in the mother's womb, they merge, that is the time when the soul comes into the body. A Srimad Bhagavatam leírja, és egyébként lélek nélkül nem tudna a fogadtatás sem történni. Tehát a Srimad Bhagavatam leírja, hogy amikor a sperma egyesül az anyamében, a tetesejttel, akkor lép le a lélek. Nobody can grow without soul. Nobody will exist without soul. Semmiféle test nem tud növekedni, vagy létezni lélek nélkül.
So the soul is with us from conception till death. Tehát a lélek fogadtatástól halálig velünk van. Anything? Bármi más? Okay, so Kasanam Sepan. Egy eset jutott eszembe nagykövet úr beszéde alatt. Egy eset jutott eszembe nagykövet úr beszéde alatt. A story, an event came into his mind during your speech. 2000-ben volt egy szörnyű földrengés Bucsban, Indiában, ahol 10 000-ek vesztették el az otthonaikat, ezrek haltak meg. In 2000, there was a devastating earthquake in India. Bucs. In Buch place, and tens of thousands of people lost their lives. Rengeteg gyerek maradt szülő nélkül és otthon nélkül. Several children were left homeless and without parents. Swami Satyananda elküldte Swami Niranjant, aki akkor a Bihar School of Yoga elnöke volt, hogy nézze meg a helyzetet Bucsban. Swami Satyananda sent Swami Niranjananda to investigate the situation and to inspect the scene in Buch. And Swami Niranjananda was the president of the Bihar School of Yoga at that time. Swamiji elment, megnézte a helyzetet, és beszámolt Swami Satyanandának arról, hogy a legjobb az volna, hogyha létrehoznának egy árvaházat ezen a környéken. Swami Niranjananda went there, investigated, and came back and said to Swami Satyananda that he finds that the best thing would be if an orphanage would be established in the place, so an institution for orphaned children. Fél éven belül állt ez az árvaház, és a gyerekek beköltöztek. Within half a year, this orphanage was built and the children moved in. Az árvaházat Swami Shivanandáról nevezték el. And this institution, the orphanage, was named after Swami Shivananda. 2 évvel később ezeket a gyerekeket meghívták Hungerbe, a Bihar School of Yoga iskolájába. 2 years later, these children were invited to Munger, to the Bihar School of Yoga. És éppen úgy alakult, hogy India elnöke ott járt a Bihar School of Yogában, látogatást tett Swami Niranjannál. And the president of India happened to pay a visit at Swami Niranjan just at that time. Amikor ott volt India elnöke, a gyerekek elmesélték neki, hogy mi történt velük, hogyan vesztették el az otthonaikat, a szüleiket. And while the president was there, the children told their stories, how they lost their parents and houses and everything. Az elnök úr meghallgatta ezt, és a végén annyit mondott nekik, hogy higgyék el, hogy az életük nem ért véget ezzel a földrengéssel. The president listened carefully, and when they finished, he said that, believe me, your life hasn't ended with this earthquake. Az életetek nem ért véget ezzel a földrengéssel, nem ért véget azzal, hogy elvesztettétek a szüleiteket és a szeretteiteket. Your life hasn't came to an end with the loss of your parents and houses and homes. És higgyétek el, hogy nagyon szerencsések vagytok mindannyian. And believe me that you are very lucky, all of you. Mert egy olyan intézményben tanulhattok, ami Swami Shivanandáról lett elnevezve. Just because you can learn and you are educated in an institution which was named after Swami Shivananda, aki egy hatalmas nagy jogi és szent volt. who was a great yogi and saint.
Ez jutott eszembe, miközben nagykövet úr tartotta az előadást. This came into my mind as Your Excellency was giving the lecture. Hogy milyen szerencsés az az ország, amelyiknek az elnöke és a nagykövete ilyen dolgokról tud beszélni. How blessed and lucky that country is, whose president and ambassador can talk about such things. A spiritualitásról, a jogáról, about yoga and spirituality, a lélekről about the soul és az életről. and the life. Milyen szerencsések vagyunk mi mindannyian, hogy itt volt ma velünk nagykövet úr. And how lucky we are all here because Your Excellency have been with us. Köszönjük a jelenlétét, és szívesen látjuk legközelebb is. Thank you for your presence and you are very much welcome anytime next time. Kérjük, fogadja el a csekély ajándékot. Please accept our humble presence. Somebody is going to give you.